Sziasztok! Mint ahogy a címből is láthatjátok, a mai epizódban megmutatom és elmagyarázom, hogy hogyan kell Titanfall-ba sok pilóta kexet ölni, tehát játékosokat. Ebben a részben nem tippek lesznek, mint az előzőben, ugyanis itt nem arról van szó, hogy hogyan spóroljunk meg egy-két teljesen elkerülhető halálesetet, hanem ez sokkal komplexebb dolog, úgyhogy ma átveszük az elméletet, hogy hogyan is kell sokat ölni. Erről mutatok is egy példát. És hát íve láthatjátok az elméletnek a bizonylatát is, miszerint 182 meccsből 136-ban én voltam az MVP, illetve minden harmadik, negyedik meccsen enyém a First Blood, tehát maga az elmélet működik. Aztán ki hogyan tudja kivitelezni, az már egy más tészta, illetve elég sok tényezőn is múlik, de majd a későbbiekben jövök tippek videóval, viszont nem olyan nehéz, mint ahogy annak hangzik, de... A játék eleje a kulcsfontosságú, ezért is dicsekedtem el a First Blood-okkal, illetve a játékmódtól is függ, hogy mennyit tudunk ölni. Nekem például a rekordom Hardpoint Domiba volt, 29 pilótakex volt meg, illetve Attritionben is volt már 26-9, viszont ebben a játékmódban azért ez elég ritka, az átlag olyan 14-15, az elég jónak számít. Minden esetre játékmódtól független az elmélet, de lássuk is a példát. Mint láthatjátok, direkt megmutatom, hogy semmi gyorsító burn cardom nem volt, csak egy double XP-m. A játék elején elég jó kis parkour skillek kellenek, hogy eljussunk gyorsan A-ból B-be. Nos, még elég bénácska vagyok ebben a témában, de ez is egy fontos tényező. Aztán láthatjátok, hogy sikerült megszereznem a First Blood-ot, ami nagyon sokat segít. Ha nem a tied a First Blood, az nem a világ vége. De egy kisebb előnytől elesel. A lényeg az, hogy ne állj meg, és lőd azt, ami csak mozog, legyen az pilóta, avagy bot, és ne hajj meg a játék elején. Ez nagyon fontos, mert utána valószínűleg elég nehéz lesz behozni a lemaradást, és nem tudsz sokat ölni. Folyamatosan haladj az ellenfél irányába, és próbálj azért valami fajta logikát is belevinni a haladásba, nehogy téged lőjenek le, de... Alapvetően, ha már mozogsz az ellen irányába, az rizikos, de kockáztatni kell, hogy te öld a legtöbbet, ez egyértelmű, és neked kell lehozni az első titánt. Én Stridert ajánlom egyértelműen, ugyanis a feladatod a titánnal az, hogy védtelen pilótákat még a játék elején le kell tudnod titánozni, tehát gyakorta egy mészállást kell végrehajtanod, és ehhez gyorsan kell végigfésülnöd a pályát, illetve sietned kell, ugyanis előnyt kell szerezned addig, amíg az ellenfél le nem hozza az első titánját. Láthatjátok, másfél perc telt el a meccsből, de már is megvan az első titánom, illetve 5 pilóta killem is van, az egy jó arány, de nyilván ez is helyzetfüggő, amikor többet van, amikor kevesebbet ölsz, mert botokon is le lehet farmolni az első gyors titánt. Nyilván ehhez sok bot kell, de... Az a legideálisabb ténylegesen, ha lősz mindenre, ami mozog. Most pedig próbálom az első titán lehetőségeit kihasználni, és minden eszközemet bevettem, hogy lemészároljam a végtelen megszeppent pilótákat, és hát próbálnak menekülni, de semmi esélyük. Viszont sietnem kell, mert fel kell farmolnom a dashkoromat, azelőtt, mielőtt bejönne az ellenfél első titánja. Nyilván, ha te más titánnal rendelkezel, akkor másfajta titánkorod lesz. Hát, mint láthatjátok, nem voltam elég gyors, nincs meg a dashkorom, ezért próbálom kerülni a kontaktust a mech-hel. És hát megvárom, amíg megszerzem az előnyt, de azért így is elég sok damage-et bevittem neki, mint láthatjátok. Eddig nem mentem a hardpointokra, mert tudtam, hogy ha az előnyt megszerzem, akkor átveszik a vezetést, és ez így is történt, miénk B meg a C. És hát dashkorral majd nagyon egyszerűen ki fogom hámozni a titánból a pilótát, ugyanis fontos, hogy ne úgy tekintsünk a titánunkra, mint valami porcelánbabára. Tudom, hogy sok ember azért használ ogrét, hogy többet legyen titánba. Nem mondom, hogy nem öl sokat, de kevés az esély, ha így tekint a titánra bárki is, mert az egy konzervnyitó, és ki kell pucolni az ellenfelet a konzervből, hogy szabad és védtelen legyen a pilóta meccs további részében. Ezzel a Striderrel két titánt sikerült likvidálnom, utána pedig katapult Machen, hát megpróbáltam gyalogosan is sebezni a titánokat, de inkább vadásszunk azokra, akiket már kihámoztunk a fém mögül, és még több killünk lesz. Lejön a második hullám titánunk, és így ismétlődik ez az egész folyamat, de ha már a játék elején megvan az előny, akkor már nyert ügyünk van, és az első titánunk után úgymond már szabad a pálya,
már akkora az előnyünk, hogy nem probléma meghalni se. Tehát, összefoglalva az elméletet, játék elején rásol szét az ellenfelet, lőj mindenre, ami mozog, hogy minél gyorsabban lehozhass a titánodat. Tied az első titán, szétkapod a védtelen pilótákat, közben farmolod a titánkorod, megvan a titánkor, lehámozod a pilótákról a titánokat, nem sajnálod saját mechedet, ha szétkapták a titánod, mész vadászod azokat a pilótákat, akiket kihámoztál. Mivel most már lépéselőnyben vagy, mehetsz a meccspontokra, hogy megnyerjétek a játékot. És gyakorta ennyi, tehát ha a meccs első pár perccel sikerül, akkor a végső statodban neked lesz a legtöbb ölés. Nyilván sok mindentől függ, hogy parkűrözöl, hogy látod meg a helyzeteket, hogy tudsz célozni, de Titanfall elmélete ez, és láthatjátok, működik is. Úgyhogy köszönöm a figyelmet, én személy szerint imádom ezt a játékot, még ha mások felfújt lufinak is tartják, úgyhogy köszönöm a figyelmet, peace voltam!